Szépek a színek. Aha, azon. A valóságjuk. Aha. De... Hát, mint az a fény kiteszik. Ja, nagyon marka. Az annyi kézé, annyit nyúzzé. Nem tudja, hogy novjön benne. Azt nekem. Zsivem meg az technológia benne tud. Meg szebb az úgy sem. Gondolom. Tudod, ezek ilyen no-flóbbak. Meg ezt vagy venni könnyen, mint ezeket. Na igen. A piszkedés. Menj keresel, ilyesmi. Teljes búcsú elnyeréséért imádkozunk, ha ezt a búcsút elnyerjük, ajánljuk veled megholtunkért vagy önmagunkért. Előimádkozom, a második részét majd együtt mondjuk. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a pokrokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem a katolikus anyaszent egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Ámen. Mi a te, aki a mennyekbe vagy, szenteltessék meg a te nevet. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg a vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Amen. Üdvözlégy, Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méheznek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent Anna, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen.
Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, mint éppen kezdetben,